Saját lakás Thaiföldön, ráadásul elérhető áron, megengedhető luxus és kitűnő üzleti lehetőség. Az utóbbi években egyre több magyar látogat el a világ egyik legegzotikusabb országába, Thaiföldre. A legtöbben úgy beleszeretnek, hogy amint hazaértek a nyaralásból, már indulnának is vissza. Kecskés Tibor közismert nevén Kefir már évek óta jár ide. Nemrég úgy döntött, lakást is vásárol az ország legfelkapottabb üdülőhelyén, Pattayán. De hogyan varázsolt el őt ennyire Thaiföld? 2001-ben még a VTX zenekarral voltunk egy ausztrál turnén, és ugye ez egy elég hosszú útnak szokott bizonyulni, és hát ott mindig meg kell szakítani, vagy Szingapúrba szokott lenni átszállás, vagy Bangkokba. Egy héttel hamarabb indultunk a turnéra, és az utat ugye megszakítottuk Bangkokba. Onnan ugye egyenesen Pattayára mentünk, hiszen Bangkoknak Pattaya olyan, mint Budapestnek Siófok. A bangkokiak is oda szoktak járni nyaralni, meg hát nyilván az összes turista, aki a világból Thaiföldre utazik. Tehát eléggé egy felkapott üdülőhely. És ugye lementünk, nyaraltunk egy kicsit, és nagyon megtetszett, beleszerettünk tulajdonképpen mindannyian. Azóta minden évben visszajárok. És persze nem mindegy, hogy az ember úgy jár vissza Thaiföldre, hogy szállodában, vagy esetleg saját luxus lakásában lakik. De nem csak a kényelem miatt döntött így a VTX zenekar egykori frontembere. Tulajdonképpen ezért is döntöttem úgy, hogyha minden évben ott töltök egy kicsi időt, akkor mindenféleképpen szerettem volna befektetni valamibe, ha nem is lakásba, de tényleg valami kis üzletet találni, hogy megéri oda kijárni. És aztán ez az ingatlan vásárlás tűnt a legjövedelmezőbb megoldásnak. Manapság egyre többen fektetnek be külföldi ingatlanba. De vajon miért lett ilyen közkedvelt a külföldi ingatlanvásárlás a magyarok körében? Ingatlan szakértőnként azt gondolom, hogy a magyarok körében azért olyan közkedvelt a külföldi ingatlanok vásárlása, mert számos olyan terület van, miatt ez sokkal inkább vonzóbbá teszi, mint a magyar ingatlanokat. Egyrészt az, hogy a tőke nem forintban van, hanem valamilyen külföldi devizában, például a Thaiföldön ugye a dollárhoz kötött Thai-baht esetében ez egy jelentős érv lehet. A másik az, hogy sokan, akik vásárolnak ilyen ingatlant, azok önmaguk is használják ezeket az ingatlanokat, és nem csupán befektetési céllal veszik meg, hanem azért, hogy legyen kint egy olyan biztos támpont, amikor kiutaznak, akkor van hová menniük, és ugye egy ilyen luxus ingatlanban az élet azért nem egy rossz az a napidéken. Bizony nem. Ráadásul, bár elérhetetlennek tűnik, mégsem az. Ugye sokan azt hiszik, hogy egy külföldi luxus ingatlannak az ára az valami irreális ár lehet a magyarországi árakhoz képest, de ez egyáltalán nem így van. Ha belegondolunk abba, hogy Magyarországon egy lakóparki lakás, egy 50 négyzetméteres lakás ára akár a 30-40-50 millió forintot is elérheti, itt Thaiföldön 50 négyzetméteres mondjuk átlag lakásárak ebben a projektben 25 és 30 millió forint közötti összegbe kerülnek. Ami egy fontos szempont még az ingatlan vásárlása mellett az, hogy nem csupán az értéknövekedés az, ami egy tényező lehet a befektetés mellett, hanem az is egy fő szempont, hogy a bérbeadásból rendkívül magas hozamokat lehet elérni. Összehasonlítva a budapesti lakóparki lakásokat a thaiföldi apartmanokkal nem csak hogy olcsóbbak, de felszereltségükben is messze felülmúlják az itteni kínálatot. A magyar ember bizalmatlan ember. Sokan, ha egy ilyen lehetőségről hallanak, rögtön átverést cimatolnak. Ez inkább azt gondolom, hogy nem a tényeken, hanem inkább az előítéleteken alapul. A külföldi ingatlan vásárlás esetében azt kell mérlegelnünk, hogy ha bár egy olyan országban vagyunk, ahol nem ott élünk, nem ismerjük a gazdasági körülményeket, mégis a menedzsmentje egy ingatlan vásárlásnak vagy egy ingatlan hasznosításnak sokkal jobban ki van már dolgozva, mint magyarországi viszonylatban. Nem kell ahhoz külföldön tartózkodnunk, vagy nem kell Thaiföldön lennünk ahhoz, hogy az ingatlanunkat például valaki bérbe adja vagy üzemeltesse, az ottani menedzsment ezt minden további nélkül megoldja. Sokszor azért félnek a magyar emberek a vásárlástól, mert úgy érzik, hogy a pénzük egy olyan céghez kerül, ami nincs igazán jó helyen, mert nem ismerik a céget. Azért azt le kell szögeznünk, hogy az ottani építőcégek ezek általában közismert nemzetközi vállalatok, akik nem jellemzően, hogy lelépnének a mi pénzünkkel, mint hogy ezt Magyarországon megszokhattuk. Persze egy kis bizalmatlanság azért sosem árt. Szakértőnk azt is elmondja, mire érdemes nagyon odafigyelnünk, ha külföldi ingatlant vásárolunk. Ez fontos, hogy egy olyan céggel kössünk mindig szerződést, ami ismert cég, akinek megbízható referenciái vannak. Fontos szempont az is, hogy tudjuk, hogy miért vesszük az ingatlant. Ezt saját személyes használatra szeretnénk venni, vagy inkább befektetés jelleggel, vagy hosszú távú bérbeadással. A jogi környezet is rendkívül fontos ebben a helyzetben, hogy olyan szerződést írjunk alá, ami mind tartalmában, mind pedig az egész szerződésnek a lényegében számunkra megfelelő és olyan jogi dolgokat tartalmaz, ami véd minket, mint befektetőket. A Tropical Dream luxus apartmanház Pattaya legelőkelőbb részén egy hegyoldalban található.
mindössze 5 perc sétára a tengerparttól. Számtalan lehetőség kínálkozik itt a kikapcsolódásra, szórakozásra. Bevásárlóközpontok, színvonalas éttermek és luxusszállodák teszik vonzóvá a környéket a turisták számára. Az apartmanház 2010 első félévében kerül átadásra. Bővebb információért látogasson el a www.pinterpeter.hu weboldalra.